Na, sziasztok, én Zsombor vagyok, és itt van velem Horváth Kis Tomek. Köszönjük szépen! És már majd ide ilyen videót terveztem, és hogyha esetleg olyan lenne, hogy ugye ha Vince, hogyha lenne neki kompletten, most összekeveredtem, de hogyha lenne neki Unity webplayered, van Vince neked Unity webplayered? Nincs. Na, majdnem mondtam valamit. Hát... What? Jaj. Jó, ez mi? Jó, mindegy. Le akartam tölteni a GTA 4-et, és én valami virart kiadott. Jaj. De valami... Ne, Vince, várjál! Írjad be! YouTube-hoz, ezt meg kell nézned. A kedves nézők is megnézhetik nyugodtan. YouTube-hoz Prop Hund. Az nem hiszed el, az egy olyan játék, hogy át tudsz változni bármivé. És így érted? Érted? Melyik? Az igen, az jó. Na, akkor Vince, megosztom a képernyőt. Akkor... Na, látsz? Na, írjad be. Rob. Jaj. Nem ezt. Jó, Rob. Megpróbálhatom letölteni. Jaj. Nem jó, mert ezt tudom nem jó, mert itt Steamen... Neked van Steamed? Nekem is. Egyébként, hogyha kedves nézők akarnak küldeni SMS-t, vagy e-mailt, akkor írjanak a goblin13 @citrommill.hu ra írjanak. És Vince? És hogyha most a képernyő meg azt... Na, írjad be, hogy Hunzé. Majd vágunk egyet. Emberek! Vége. Figyelj!
Istenem, bevágott a ceruza. Vince, bevágott a ceruza, és ilyen, most is ilyen, így megy oda-vissza, így, trrrt. Posztiról tudsz valamit? Nálad fönt van? Jaj, ismerem. Várjál, hogy van? Várjál. Ja, igen, tudom már. Ezt figyeld. Menő manó, mi? Na, sziasztok, kedves nézők! Vinceten nem kell lerakni. Na, viszontlátásra!